A következő videó részletben Lothar Hirneise, német rákkutató, arról fog beszélni egyrészt, hogy az antitest terápia az mennyire hatékony a rákgyógyításban, a másik az, hogy elképesztő, hogy milyen sok hamisítvány van a rákgyógyszerek között. Nagyon érdekes lesz. Aztán vannak itt még egyéb terápiák is, mint a génterápia, hormonterápia és hasonlók, nagyon nagy szerepet nem játszanak. Leginkább csak a részvényeseknek a kielégítésére szolgál. Önök talán azt gondolják, hogy ez egy kedves ember, de ez egy kicsit túlzás. Itt van ez a sok csodálatos terápia, kell, hogy legyen értelme, biztos, hogy van értelme. Leginkább például ez az antitest terápia. Az antitest terápia a következő 20 évben teljesen le fogja váltani a kemoterápiát. Ez hihetetlenül hatékony. Szeretnék önöknek feltenni egy kérdést. Képzeljék el a következő helyzetet. Elmennek egy autókereskedőhöz, és ezt a kék autót meg Vier Wochen später gehen Sie dahin. Négy héttel később visszamennek, és ő megmutatja önöknek, ez az önök autója, ez a piros. És ha ez önöknek nem tetszik, akkor még ezt a kis sárgát tudom ajánlani. És most egyszerűen azt kérdezem önöktől, hogy ezt észrevennék? Ja. Igen, én is észrevenném, hogy át vagyok verve. Igen. Ez viszont az onkológiában nem így van. Mutatom önöknek, figyeljenek. Talán önök is hallottak róla, tavaly Botropban egy gyógyszertáros Péter Stadtmann 12 év letöltendőt kapott. Több mint 60 ezer alkalommal nem az eredeti gyógyszert adta, hanem egyszerűen csak vizet. Több mint 4 ezer páciens egyszerűen csak vizet kapott. Tudják, hogy ki vette észre? Senki. Se az orvosok, se a páciensek, senki nem vette észre, hogy ezek a betegek egyszerűen csak vizet kaptak. És most nézzük meg ezt a táblázatot, hogy ez a csaló vajon egy Porsche-t vagy egy Fiatot rendelt. Ezek az árak, azoknak a gyógyszereknek az árai, amit ő nem adott oda a betegeknek, viszont neki a társadalom biztosítást kifizette. És se a beteg, se az orvos nem vette észre, hogy például ebben az esetben a beteg nem egy 120 ezer eurós gyógyszert kapott, hanem vizet 2 euróért. Senki nem vette észre. És tudják, hogy mit nem vesznek még észre? Rengeteg a hamisítvány. Két évvel ezelőtt itt Brandenburgban volt egy nagy botrány, abban az időben Olaszországban jött a legtöbb gyógyszer. Ha az ember az eredeti gyógyszer és a víz között nem vesz észre a különbséget, akkor hogy akar észrevenni az eredeti gyógyszer és a hamisítvány közt a különbséget? Ez lehetetlen. Manapság a hamisítványokat nem lehet már észrevenni. És ezért lesz a jövőben mindig egyre több hamisítvány. És ha arra kíváncsiak, hogy ez az egész antitest terápia hova fog vezetni a jövőben, itt van ez a két gyógyszer, amit most engedélyeztek. És itt vannak a költségek, az egyik 360 ezer, a másik 380 ezer páciensenként és évente. Ez az onkológiának és az antitest terápiának a jövője. És amiről nem sokat vagy nem szívesen beszélnek, az onkológiában a kutatások 30-50%-át soha nem hozzák nyilvánosságra. És azt hiszem, hogy ma este erről nem is kell különösebben beszélnünk, hogy miért nem jelennek ezek meg.